Petőfi Sándor, a Tisza. Túlnan, vélem átelemben éppen pormenyecske jött, korsó a kezében. Túlnan, vélem átelemben éppen pormenyecske jött, korsó kezében. Túlnan, vélem átelemben éppen pormenyecske jött, korsó kezében. Korsaját, mit telemerítette, rám nézett át, aztán ment sietve. Korsaját, mit telemerítette, rám nézett át, aztán ment sietve. Korsaját, mit telemerítette, rám nézett át, aztán ment sietve. Túlnan, vélem átelemben éppen, pormenyecske jött, korsó kezében. Korsaját, mit telemerítette, rám nézett át, aztán ment sietve. Túlnan, vélem átelemben éppen, pormenyecske jött, korsó kezében. Korsaját, mit telemerítette, rám nézett át, aztán ment sietve. Túlnan, vélem átelemben éppen, pormenyecske jött, korsó kezében. Korsaját, mit telemerítette, rám nézett át, aztán ment sietve. Ottan némán, mozdulatlan álltam, mintha gyökeret vert volna lábam. Ottan némán, mozdulatlan álltam, mintha gyökeret vert volna lábam. Ottan némán, mozdulatlan álltam, mintha gyökeret vert volna lábam. Lelkem édes, mély mámorba szédült, a természet örök szépségétől. Lelkem édes, mély mámorba szédült, a természet örök szépségétől. Lelkem édes, mély mámorba szédült, a természet örök szépségétől. Ottan némán, mozdulatlan álltam, mintha gyökeret vert volna lábam. Lelkem édes, mély mámorba szédült, a természet örök szépségétől. Ottan némán, mozdulatlan álltam, mintha gyökeret vert volna lábam. Lelkem édes, mély mámorba szédült, a természet örök szépségétől. Ottan némán, mozdulatlan álltam, mintha gyökeret vert volna lábam. Lelkem édes, mély mámorba szédült, a természet örök szépségétől. Túlnan, vélem átelemben éppen pormenyecske jött, korsó kezében. Korsaját, mit telemerítette, rám nézett át, aztán ment sietve. Ottan némán, mozdulatlan álltam, mintha gyökeret vert volna lábam. Lelkem édes, mély mámorba szédült, a természet örök szépségétől. Ó, természet! Ó, dicső természet! Mely nyelv merne versenyezni véled? Ó, természet! Ó, dicső természet! Mely nyelv merne versenyezni véled? Ó, természet! Ó, dicső természet! Mely nyelv merne versenyezni véled? Mi nagy vagy te! Mentül inkább hallgatsz, annál többet, annál szebbet mondasz. Mély nagy vagy te, mentül inkább hallgatsz, annál többet, annál szebbet mondasz. Mély nagy vagy te, mentül inkább hallgatsz, annál többet, annál szebbet mondasz. Ó természet, ó dicső természet, mely nyelv merne versenyezni véled? Mély nagy vagy te, mentül inkább hallgatsz, annál többet, annál szebbet mondasz. Ó természet, ó dicső természet, mely nyelv merne versenyezni véled? Mély nagy vagy te, mentül inkább hallgatsz, annál többet, annál szebbet mondasz. Ó természet, ó dicső természet, mely nyelv merne versenyezni véled?
Mi nagy vagy te, mentül inkább hallgatsz, annál többet, annál szebbet mondasz. Túlnan, vélem átelemben éppen, pormenyecske jött korsó kezében. Korsaját míg telemerítette, rám nézett át, aztán ment sietve. Ottan némán, mozdulatlan álltam, mintha gyökeret vert volna lábam. Lelkem édes, mély mámorba szédült a természet örök szépségétől. Ó, természet, ó, dicső természet! Mely nyelv merne versenyezni véled? Mi nagy vagy te? Mentül inkább hallgatsz, annál többet, annál szebbet mondasz. Késő éjjel értem a tanyára, friss gyümölcsből készült vacsorára. Késő éjjel értem a tanyára, friss gyümölcsből készült vacsorára. Késő éjjel értem a tanyára, friss gyümölcsből készült vacsorára. Társaimmal hosszan beszélgettünk, lobogott a rűzseláng mellettünk. Társaimmal hosszan beszélgettünk, lobogott a rűzseláng mellettünk. Társaimmal hosszan beszélgettünk, lobogott a rőzseláng mellettünk. Késő éjjel értem a tanyára, friss gyümölcsből készült vacsorára. Társaimmal hosszan beszélgettünk, lobogott a rőzseláng mellettünk. Késő éjjel értem a tanyára, friss gyümölcsből készült vacsorára. Társaimmal hosszan beszélgettünk, lobogott a rőzseláng mellettünk. Késő éjjel értem a tanyára, friss gyümölcsből készült vacsorára. Társaimmal hosszan beszélgettünk, lobogott a rűzseláng mellettünk. Dolnan, vélem átelemben éppen, pormenyecske jött korsó kezében. Korsaját míg telemerítette, rám nézett át, aztán ment sietve. Ottan, némán, mozdulatlan álltam, mint a gyökeret vert volna lábam. Lelkem édes, mély mámorba szédült a természet örök szépségétől. Ó, természet! Ó, dicső természet! Mely nyelv merne versenyezni véled? Mi nagy vagy te, mentül inkább hallgatsz, annál többet, annál szebbet mondasz. Késő éjjel értem a tanyára, friss gyümölcsből készült vacsorára. Társaimmal hosszan beszélgettünk. Lobogott a rőzseláng mellettünk. Petőfi Sándor, a Tisza. Nyári napnak alkonyulatánál megállék a kanyargó Tiszánál. Ott, hol a kis tó siet beléje, mint a gyermek anyja kebelére. A folyó oly simán, oly szelíden ballagott le partalan medrében, nem akarta, hogy a napsugára megbotoljék habjai fodrába. Sima tükörén a piros sugárok, mint meg annyit tündér, táncot jártak. Szinte hallott lépteik csengése, mint parányi sarkantyúk pengése. Ahol álltam, sárga fövenyszőnyeg volt terítve, s tartott a mezőnek, melyen a levágott sarjú rendek, mint a könyvben a sorok hevertek. Túl a réten, néma méltóságban magas eltő, benne már homály van, de az alkony üszkötvet fejíres olyan, mintha égnes folyna vére. Másfelől a Tisza túlsó partján, magyarós rekettye bokrok tarkán, köztök egy csak anyillás, azon át látni kis falucska tornyát. Boldog órák szép emlékképen, rózsafelhők húztak át az égen. Legmesszebbről rám merengve néztek, ködön át a mármarosi bércek. Semmi zaj. Az ünnepélyes csendbe egy madár csak néha füttyentett be, nagy távolban a malom zúgása, csak olyan volt, mint szúnyog dongása. Túlnan, vélem átelemben éppen, pormenyecske jött korsó kezében. Korsóját mit telemerítette, rám nézett át, aztán ment sietve. Ottan némán, mozdulatlan álltam, mintha gyökeret vert volna lábam.
Lelkem édes, mély mámorba szédült a természet örök szépségétől. Ó, természet, ó, dicső természet, mely nyelv merne versenyezni véled? Mi nagy vagy te, mentül inkább hallgatsz, annál többet, annál szebbet mondasz. Késői elértem a tanyára, friss gyümölcsből készült vacsorára. Társaimmal hosszan beszélgettünk, lobogott a rűzselánk mellettünk.